Köszöntöm Önöket! Mai adásunkban a 19. és 20. századi budapesti kávéházi életről, azon belül is a Vigadó téren egykor Hangul Márkus által alapított kioszkról szeretnék mesélni Önöknek. Ahogy Európában, úgy hazánkban is elterjedt a kávéházi kultúra. A fővárosban egyre több és egyre népszerűbb kávéházak nyíltak, hiszen akkoriban ez jelentette a társadalom számára a szellemi eszmecserék helyszínét. A 19. század végére már közel 500 kávéház működött Budapesten, melyek lehetőséget adtak a különböző társadalmi osztályú polgárok találkozására. Ezek közül talán a legismertebbek a Pillwax, New York és Hadik kávéházak voltak. A Vigadó épülete nem csak a koncertek és bálok alkalmával volt nyitott az érdeklődők számára. Aki a pesti Korzón való sétálgatás közben egy kis pihenőre vágyott, betérhetett az épület földszintjén található kávézóba. Ezt egy Hangul Márkus nevű fiatalember kezdte el üzemeltetni, akiről érdekesség, hogy nem akárki ajánlotta erre a posztra, mint Deák Ferenc. Hangul ugyanis korábban Deák szobapincére volt a Vigadó mellett levő angol királynő szállóban, és a hazabölcse úgy tűnik igen elégedett volt vele, ugyanis a híresztelések szerint ez volt az egyetlen alkalom, amikor protekciót kért valaki számára. A kávéház már a megnyitásától kezdve nagy népszerűségnek örvendett, ám az igazán nagy szenzációt a Vigadó téren felállított Hangli kioszk jelentette a 8 szögletű pavilonnal és a lombos fák árnyékában felállított kerti asztalokkal. Nem meglepő, hogy a Hangli rövid időn belül Pest egyik legnépszerűbb kávézójává vált. A kioszk teraszán olyan híres emberek kávéztak, mint Lotz Károly, Bekerle Sándor, Arany János vagy Mikszáth Kálmán. Igaz, utóbbi inkább a forró csokoládé miatt járt ide. A kioszk vonzerejének a másik oka az volt, hogy a különböző rangú és foglalkozású vendégeknek külön kis rész volt fenntartva. Más-más helyen ülhettek a főnemesek, a miniszterek, a katonatisztek és a művészek is. Ifjabb Rémi Róbert 1887-ben lett a kioszk és a Vigadóban levő kávézó bérlője, és nagyon jó érzékkel meghagyta a Hangli nevet a kioszknak. A nyári hónapokban a kioszk virágzott, ám a téli hónapokban a vendégek behúzódtak a kávézóba, amit később Rémi lenyűgöző módon átalakított az 1001 éjszaka meséjének inspirációja alapján. Rémi igen kellemes személyiség volt, mindenkihez volt egy-két kedves szava. Kifinomult ízlését tükrözték a kioszkon és a kávézón végrehajtott apró simítások, kiegészítések is. Ehhez az időszakhoz kötődő, a tér közepén található Senyei Károly nevéhez köthető szökőkút is a vízcsorgató gyerekek szobrával, amit a pestiek csak ürgeöntőknek neveznek, habár ürge nem is szerepel a kompozícióban. Néhány évvel később a kávézó bérleti jogát Pól Károly szerezte meg. Pól kicsit másképp képzelte el a kávézót, mint elődei. Ő nem csupán kávét, teát és egyéb frissítőket árult, hanem már sört is mért, ami addig elképzelhetetlen volt. Ezzel felhigítva az amúgy impozásnak számító vendégkört. Pól Károly után több tulajdonosa is volt a kioszknak. Sikeresen túlélte az első világháborút, ám 1930-ban a köztanács lebontásra ítélte, de szerencsére ez nem valósult meg, így tovább folytathatta működését a Dunakorzón. A 40-es években a Hangli ismét virágzásnak indult a rónai testvérek keze által, akik elhozták Erdély ízeit és lelkületét a kioszkba és a Vigadó kávézójába. A második világháború alatt Budapest ostromakor a Vigadó tetőszerkezete és a kávézó is súlyos károkat szenvedett, a kioszk pedig leégett. A ragyogó kávéházi múlt romjait 1945-ben bontották el. Hallgassák meg mai adásunk kvízkérdését. Kinek a szobapincére volt Hangul Márkus? A. Deák Ferenc, B. Lotz Károly, C. Mikszáth Kálmán. A helyes megfejtés betűjelét küldjék el a közönségszolgálat@vigadó.hu e-mail címre. A helyes megfejtést beküldők között éves kiállításbérletet sorsolunk ki. Köszönjük, hogy velünk tartottak, viszontlátásra!